Tudod, mi a legnehezebb mondat, amit egy szülő hallhat júliusban? Anya, nem vettek fel. És ilyenkor lefagysz, mert fáj. Neki is, neked is. De tudod, mit nem érdemes ilyenkor mondani? Majd jövőre. Ez túl korai. Mondtam, hogy tanulj többet. Ez kegyetlen. Nem baj, végeredményben dolgozhatsz is. Figyelj, te itt most nem HRS vagy. A gyereked most nem megoldást akar, hanem támaszt. Valakit, aki ott ül mellette, amikor meg van zuhanva. Nem előtte, nem mögötte, mellette. Nem kell motivációs beszéd. Csak egy tányér palacsinta, egy közös séta, egy ölelés. Ez most nem a tanítás, hanem a szeretés ideje. És ha úgy érzed, te is csalódtál, semmi baj. Te is ember vagy, szülő vagy. De ne a gyerekre öntsd az egészet. A bukás nem végállomás, csak egy elágazás. És lehet, hogy innen indul az, amire később azt mondja, ez a legjobb, ami történhetett velem. Szóval ne pánikolj, ne ítélj, csak maradj ott vele. Mert lehet, hogy most nem vették föl, de te épp felvetted őt a válladra, a szívedre. Nem a tanácsodra van szüksége, hanem rád. Jó, hogy vagy.